Varga Mihály nemzetgazdasági minisztert köszönthette városunkban Pócs János országgyűlési képviselő és Birgés Tibor a Ferropressz Kft. Ügyvezető igazgatója. A látogatás célja egy, a következő időszakban megvalósuló fejlesztés kormány támogatása volt. Azok a magyar vállalkozások, amelyek alapvetően magyar tulajdonban vannak, Magyarországon működnek, és egyre inkább kiszorulnak azokból a kis- és középvállalkozásoknak szánt programokból, amelyeknek döntő többsége az Európai Unióból és hazai forrásból finanszírozódik. Azok is kapjanak arra lehetőséget, hogyha további fejlesztésük, további beruházásuk van, akkor az meg tudjon valósulni. A 2015-ben induló nagyvállalati beruházási támogatás program célját ismertette a nemzetgazdasági miniszter, melynek 2018-ban a Jászberényi telephelyű Ferropressz Kft. Az első állomása. A nemzetgazdasági minisztérium kezdeményezésére 2015-ben döntött úgy a kormány, hogy támogatja azokat az ipari nagyvállalatokat is, amelyek fejlesztik technológiájukat, bővítik kapacitásukat, új munkahelyet teremtenek, ugyanakkor az uniós forrásokból nem részesülnek. A program indulása óta 70 cég 90 milliárdnyi fejlesztését 37 milliárddal támogatták. Ebből 2017 elején a Jászplasztik 1,4 milliós forrást realizált, idén pedig a Ferropressz kapott a Jászságban fél milliárdos kormánytámogatást. Hogy a Jászság az azt a szerepét, azt a pozícióját, amit a 90-es években vívott ki magának, azt jelenleg is tartja, erősíti, és azok az ipari fejlesztések, beruházások, amelyek megvalósulnak, az itt élők életminőségét javítják, az itt élők elhelyezkedését segítik. A kivívott versenyképesség megőrzésének fontosságára nagy hangsúlyt fektet a kormány. A hazai ipar támogatása kiemelt feladatai közé tartozik a kabinetnek. Ékes példája ennek a városunkban működő Ferropressz fémipari szolgáltató Kft. 1,8 milliárd forintos beruházásának 490 millió forintos állami támogatása is. Most a fejlesztésünk ez kettőirányú. Egyik az infrastruktúra, a másik pedig a technológia. Ami az infrastruktúrát illeti, egy szűk folyosós, magas falu központi raktár kiépítése a támogatott Kft. Célja, amivel a felszabaduló raktárhelyek lehetőséget teremtenének a gyártóbázis növelésére. A technológiai beruházás pedig nagyon korszerű lemezmunkáló gépeket vásároltunk, a megnövekvő igényeknek és a minőségügyi elvárásoknak megfelelően, és ezeknek még kiegészítőjeként robotokat vásárolunk, mérőeszközöket vásárolunk. Varga Mihály miniszter úr meglátogatta a Kft. Több gyártóegységét is, például a vasszerkezeti munkálatokat és a finomlemez megmunkálást is. Aki ennek a cégnek a telephelyén körbe sétál, vagy körbe tud nézni, az azt láthatja, hogy egy rendezett, világos struktúra van. A cégnek van egy filozófiája, van egy elképzelése, milyen partnereket kíván magának megnyerni, kikkel kíván üzletet kötni. Tehát azt gondolom, hogy nem csak a gazdasági kultúra szempontjából, hanem egy társadalmi kultúra szempontjából is fontos, hogy egy cég milyen példát mutat. Munkahelyteremtés, modernizáció, a jól képzett munkaerő megtartása. Varga Mihály szerint ezek a beruházás legfontosabb helyi vonatkozásai. Így tud ma egy fejlődő vállalkozás versenyképes maradni a javuló gazdasági körülményeknek megfelelően. Hát jelen pillanatban Magyarországon nagyon jók a gazdasági körülmények, és most én azt látom, hogy az a vállalkozás, aki akar is dolgozni, az most tud dolgozni és tud munkát vállalni. Tehát teljes pozitív látásom van. Pócs János térségünk országgyűlési képviselője szerint Jászberénynek vezető szerepe van a Jászságban, az oktatás, az egészségügy, a sport és a kultúra vonatkozásában, amihez valahonnan elő kell teremteni az egyre növekvő igények kielégítésére szánt forrásokat. Ilyenkor óriási lehetőség a helyi iparűzési adó, ami köszönhetően a remekül prosperáló vállalkozásoknak tetemes összeggel segíti az említett célterületeket. Azt, hogy támogatni tudjuk, hogy ezek évről évre folyamatosabb, nagyobb támogatást és magasabb színvonalat érnek el, ahhoz a jársági gazdasági erőknek a befizetett adója szükségeltetik. Tehát ma a Ferropressz Kft. Egy nagyot előbbre lépett, amiért a Jászság nevében is tisztelettel tartozunk az igazgató úrnak és minden egyes munkavállalónak. Birgés Tibor, a vállalat ügyvezető igazgatója elmondta, a 2018-as év tervei között nem csak a már megkezdett beruházások befejezése a cél, hanem már újabb befektetésen, fejlesztésen is gondolkoznak.